Arra van az irodája. Jelentse be Stauffenberg ezredest. Stauffenberg ezredes úr, köszöntöm a haderőhivatalban. Isten hozta, uram. Csak azért nem küldöm a frontra, mert rögtön megadná magát, hogy Montgomery szajhája legyen. Kérem, fáradjanak be. Mit akarnak? Tábornok úr, szeretném bemutatni Stauffenberg ezredest. Az afrikai? Ne haragudjon, nem nyújtom a kezem magának, mert félek, hogy megtartja. Kellemetlenebb veszteség is érte ma már, tábornok úr. Épp ideje volt, hogy egy karakán ember is kerüljön hozzánk. Foglaljon helyet, ezredes. Maga is Olbricht, ha már itt van. Úgy hallom, nem tetszik magának a háború. Nem, mintha ez magánál ne volna érthető. Csak a döntésképtelenség nem tetszik. A fronton? Berlinben. Tehát azért jött, hogy meghozzon bizonyos döntéseket. A magamét már meghoztam. Most másokat biztatok ugyanerre. Azt mondják, ha nincs ideális megoldás, a legjobb semmit sem tenni. Háború van. Cselekedni kell. Esetenként merészen. És maga szerint milyen merésztetre volna most szükség? Azt majd a hadsereg főparancsnoka fogja eldönteni. Tábornok úr. A sereg főparancsnoka. Aki fölött csak a kancellár áll. Ha én lennék az az ember, egészen máshol tartana ez a háború. Ezt mi is éppen így gondoljuk. Mindazonáltal ne feledjék, hogy mindhárman hűséget esküdtünk a Führernek. Hajlandó vagyok elfelejteni, hogy ezek a mondatok elhangzottak, azzal a feltétellel, hogy erről a témáról szó se esik többet ebben a házban. Érthető? Igen. Igen, uram. Mondja el a barátainak, hogy én mindig a győztesek oldalára állok. És a birodalomban, amíg a Führer él, tudjuk, melyik az az oldal. Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler!